Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mi van ezzel a személlyel, akit valaha szerettetek, vagy lehet, hogy még mindig, szóval aki most éppen már nem része az életeteknek, direktbe, közvetlenül hozzá is kezdünk. Tehát a kérdés az, hogy mi a helyzet ezzel az Excel, mit lehet róla tudni, ő, aki valaha egy szeretett személy volt a nézőnek, mi az, amit tudhatunk róla. Úgy tűnik, hogy látszat életet él, mert a szokásait, a hétköznapjait azt úgy rutinszerűen megéli, de valójában a mélyben ez egy igen nagy hazugság. De azért is hazugság, mert ő nagyon is előnyben részesíti az anyagi világot, és mégsem hoz neki ez megfelelő örömet, mégsem hoz számára igazi boldogságot. Tehát azért mondom, hogy ez egy teljesen látszat, az egész élete úgy tűnik, hogy egy látszat. Mind a szokásait tekintve, ami nem stimmel a mélységekben lévő dolgaival, és mondjuk így a pénzimádatát, a vagyonimádatát, az anyagi világ, és akkor itt ebben minden benne van az anyagi világban, nem csak tényleg a pénzzel megvásárolható dolgokat, hanem mindent. A jó evést, ezeket a szokásokat is beleértem, tehát hogy ez sokkal nagyobb hangsúlyt kap az életében, és mégsem hoz neki valódi örömöt. Na lássuk a hamisságot, hogy arra mit tudhatunk még meg, arról vágyna ő a valódi tisztaságra. Ott van benne valahol mélyen, ugye itt mutatja is a lelkész, hogy ő lelke mélyéből ezt tudja, hogy ez így nincs jól. És azért is van itt az a végén is az, hogy ő nem tudja megélni ennek a világának a boldogságát, nem talál benne valódi örömet, hát ilyen felszínes, tehát hogy így kellemesen ellötyögünk, de ha úgy belegondol őszintén, akkor, és ha teljesülne egy kívánsága, hát nem ez a mindeneknek ne továbbja, úgyhogy, és itt ezt mutatja, hogy volna neki valami más. Na de akkor megkérdezzük, hogy mi? A lelkészre kérnénk szépen, tehát mire vágyik ő a lelke legmélyéből? Mi az, amire ő vágyna? Ha elmondaná, mit tudhatnánk meg belőle? Miről beszélne? Arról beszélne, hogy ő a múltban úgy döntött, és azt is kommunikálta, hogy számára nem fontosak az érzelmek, vagyis nem annyira fontosak az érzelmek, sokkal fontosabb az, hogy itt ők jól el vannak akárkivel, vagy akár veled is, tehát hogy lehet, hogy neked mondta ezt, hogy nincsenek itt érzelmek, nem kell ezzel törődni, nincs itt ezzel semmi olyan, hogy érdemes volna vele törődni, ugyanakkor pedig az látszik, hogy a mélyben ott van benne ez, hogy hát nem biztos, hogy ez így igaz volt, vagy illetve most igaznak gondolja már azt, amit régen mondott. Na és akkor nézzük a kevés pénzt, hogy arról mit tudhatunk meg. Láthatóan van olyan tényező, vagy olyan faktor az életében,
amelyik akadályként merül fel egy normális kapcsolódással összefüggésben, vagy legalábbis, ha nem is akadály, akkor hát nem boldogító. Na és akkor itt az összefüggésben van, amit itt ezzel mondtam, hogy ő az anyagi világban próbálja megtalálni az örömöt, ahogy itt is látszik, de a mélyben itt látható, hogy ő a múltban erről lemondott, valószínűleg önszántából, azért, hogy az anyagi világban megélje az örömöket, és itt viszont azt részletezi, amit mondtam, hogy hiába is vannak jó szokások, bulik, mindenféle haverok, meg összejövetelek, és akár olyan környezet körülötte, ami látszólag pontosan passzol a számára, a mélyben van olyan dolog, nem is egy, ami bizony nem hoz neki örömet, sőt, kifejezetten fél attól, hogy ezekkel akár szembesüljön. Tehát, hogy olyan mélyen lehet neki egy olyan hitrendszere, hogy az, amit ő gondol, hát az eretnekség, és ilyet még gondolni is szörnyűség, amit ő gondol, hogy például van egy kapcsolata, mondok egy példát, hogy van egy kapcsolata, és mindenki a környezetében azt mondja, hogy hú, de jó, meg húha, és ő meg nem ezt látja benne. Tehát, hogy ő nem azt látja benne, hogy húha, hanem egyfajta kényszerűséget, vagy egyfajta látszat világot, amit kifelé mutatunk, mert egyébként úgy látszólag jó itt minden, de valójában ő tudja, hogy nem. És itt ez mutatkozik meg, hogy ez bizony őt elszomorítja, ez az, ami miatt ő nem tudja megélni a boldogságot valójában. A boldog pillanatokat, mert hát a boldogság az én nézetem szerint a boldog pillanatok sorozatából áll, hogyha túl jó sok boldog pillanatunk van, ilyen örömteli percek, akkor érezzük azt, hogy hú, boldog vagyok. Hát ha ez kevesebb, akkor így arányaiban csökken, és hogyha nagyon ritkán fordul elő, hogy örülünk, vagy boldognak érezzük magunkat, akkor, vagyis boldog pillanatot élünk meg, akkor nem érezzük boldognak magunkat. Na de megnézzük, hogy akkor te hogy jössz ebbe a képbe, illetve hogy ez az ex veled kapcsolatosan milyen, hogyan gondol rá tulajdonképpen, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan, ennek az exnek a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Esetleg elgondolkodik azon, hogy jól tette, amit tett, jól tette, hogy csak az előbb elmondott vágyaira fókuszált, és bár tudja, hogy esetleg neked ezzel fájdalmat okozott, mégis azt választotta, és most elbizonytalanodott, vagy elbizonytalanodik, amikor rád gondol, hogy vajon ezt jól tette, és akkor a bíróra kérnék szépen. És a szomorúságra is kérek. És azért kértem, mert ott egyértelmű volt, hogy ennek szükségszerűen meg kellett történnie. Lehet, hogy te mondtad azt, hogy legyen vége, te elégelted meg azt, ahogyan ő viselkedett veled. Lehet, hogy ő nézett más után, vagy ő döntött másképp. A lényeg az, hogy ebből neked mindenképpen tanulni kellett. Az is látszik itt, hogy sok esetben a nézőknek nagy többségénél ez a dolog már egy ideje tart, nem tegnap történt meg a múlt héten, hanem jóval régebben.
hetek, hónapokkal korábban, és úgy történt mindez, hogy meglehetősen felkészületlenül ért benneteket, és nem is nagyon volt időtök erre, vagy ezt így feldolgozni, és úgy látom, hogy még mindig van bennetek ilyen hát rossz érzés, és ezt ő tudja. Tehát ő tudja, hogy ő mit csinált. Tehát amikor rátok gondol, amikor eszébe juttok, akkor ő tudja, hogy nem volt fair sok esetben. Tehát nem úgy viselkedett, ahogyan az korrekt lett volna. Na és akkor itt a vágyra nézzünk, hogy mi az a vágy itt, az ő veled kapcsolatos dolgokkal. Talán pont az, amit az előbb láthattunk, hogy ő úgy döntött, hogy az anyagi világot helyezi az előtérbe, és a szerelmet, az érzéseket azt hát távol tartja magától, és úgy döntött ésszel, fejjel, hogy neki az a fontos, ő valójában azt szeretné, arra vágyik, és így ha voltak is érzései veled, akkor azt olyan gyönyörűen elnyomta magában, hogy nézni is szép. Na lássuk akkor még az utazásra, hogy még mi más történt. Lehetséges, hogy itt ez most azokra vonatkozik, akik hármas kapcsolatban voltak, és bizony ott egy olyan döntést hozott meg, nem biztos, hogy kényszerűségből, de ő úgy döntött, hogy a meglévő kapcsolatában a békesség kedvéért ő beáldozza ezt a ti kapcsolatotokat veszteségként, beáldozza a vágyait, mert hogy egyébként sincsen a mögött semmilyen érzés, az csak pusztán testiség, legalábbis ezt hitette el magával, ami nem biztos, hogy, mint ahogy az előbb láttuk, nem biztos, hogy most is így gondolja, lehet, hogy kezdi már felfogni, hogy annak idején szándékosan félrevezette saját magát, meg téged is. Hát most akkor majd megnézzük, hogy valójában mi is történik benne, veled kapcsolatosan, vannak-e érzései irántad, és milyen érzései vannak irántad. Erre vagyok kíváncsi, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan, mit érez iránta, milyen érzései vannak, mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak. Láthatólag nagyon magányos nélküled, és nagyon sokat agyal azon, hogy az élet mennyi nehézséget állított a kettőtök közé, és tulajdonképpen azon is sokat gondolkodik, hogy ez, ami volt közöttetek kapcsolat, az miért úgy alakult, ahogy. Na és akkor itt az özvegy férfire kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Amit az előbb is sejtettem, vagy éreztem ott az előbbiekből, hogy nagyon értékes vagy a számára, viszont ezt ő nem vállalta fel, és nem most sem vállalja fel, inkább úgy döntött, hogy ezt az érzést, ezt a mély érzést hátrahagyja, és majd valami mással pótolja, és akkor jó lesz. De, mint ahogy mutatják a lapok, ez nem jött be neki, ez az elképzelése. Valójában
nem nagyon tudta ezt így magában feldolgozni, és megnézzük, hogy mi ez az akadály, amit ő akadálynak vél, az ellenségre kérek. Egyes esetekben, ahol felválva a törvényes kapcsolatról van szó, ott az ő gondolataiban az akadály, hogy felvállal a törvényes kapcsolat, de ott nem sok érzelem van abban a kapcsolódásban, legalábbis olyan mély és tiszta, őszinte érzés nem nagyon van benne, de ez kellő akadály a kettőtök között, illetve a veled kapcsolatos érzései megélésében. Ez őt zavarja, hogy ott van, és akkor így nem tudja azt mondani, hogy az a kapcsolat, vagyis hogy mit érez irántad, tehát így nem tud ennek még gondolatban sem teret engedni magában, mert ott van az a kapcsolat, és az ő értékei szerint az uralja, és ez így útban van az irántad való érzéseinél, és akkor a féltékenységre kérnék szépen. Ahol hármas kapcsolódásról van szó, tehát amit itt mondtam, hogy ahol van neki párkapcsolata most, vagy volt, amikor ti együtt voltatok, ott ugye döntenie kellett volna, hogy melyik kapcsolatot válassza. Ő a biztonságra ment, ő a komfortzónáját választotta, a szokásait, azokat a dolgokat, és valószínűleg ennek az az oka, hogy itt neki föl kellett volna vállalnia egy csomó mindent magával szemben, azzal a kapcsolattal szemben, a ti kapcsolatotokkal szemben, tehát hogy itt neki felelősségvállalások sorát kellett volna megtenni, olyan döntéseket kellett volna hozni, de láthatólag ő nem volt, és még most sem nagyon van olyan állapotban, vagy olyan fejlettségi szinten, tudatszinten, hogy ezeket meg tudja valósítani. Itt ilyesmi akkor történik, amikor valamilyen gyermekkori sérülés, vagy családban, iskolában bántják a gyerekek is, a tanárnéni is úgy kezeli esetleg a gyereket, és akkor itt önbizalomhiány lesz, megfelelési kényszerek alakulnak ki, és akkor ilyenkor a későbbiekben is folyamatosan a másik személyhez akar igazodni, hogy hát ha akkor jobban elfogadják őt, és ilyenkor nem nő fel a személyiség, nem tanulja meg azt, hogy hogyan kötünk kompromisszumot, hogyan tartom be az ígéretemet, hogy az fontos, hogy az ígéretet betartsam, és nem azért fontos, mert hogy majd te le fogsz kiabálni, hanem azért fontos, mert ez nekem belülről jön az ígéret betartása. És itt erről van szó, hogy ő neki azt kellett volna akkor, ezt a változatot kellett volna választani, de úgy látom, hogy még mind a mai napig sincs ebben a szellemi szinten, vagy hogy nem gyógyította meg magában ezt a sérülést. Na, és akkor megnézzük, hogy hogyan fog alakulni az ő kapcsolata veled. Tehát, hogy irányadban fog-e változni a következő 1-2 hétben ez a személy, fog-e közeledni, vagy egyáltalán mit lehet arról tudni, hogy mi fog történni a következő 1-2 hétben, ez az ex és a néző között, mire számíthat a néző ettől a személytől, mire számíthat.
Sokat gondolkodhat azon, hogy ha most nincs kapcsolat köztetek, akkor jó lenne felvenni a kapcsolatot, de nem úgy, hogy te lennél a felvállalt nyílt kapcsolódás, hanem sokkal inkább az, amikor mindent is élvezni szeretnék, ezt is akarom, meg azt is akarom, haj az arra, amit az előbb mondtam, tehát, hogy ő még nem képes határozott döntéseket meghozni, kockázatot vállalni, az életét úgy élni, hogy ilyen tisztán, őszintén, hanem ilyen a megfelelési kényszer hatására is lehet sok esetben, hogy ő itt is a pillanatnyi érzéseit közli, nálad is közli a pillanatnyi érzéseit, miközben ő azt se tudja, hogy neki sajátjának mi is az ő valódi érzése. Mert hogy itt azt látom, hogy azért folyamatosan váltogatja, folyamatosan gondolkodik a lezárásokon, hogy veled zárja le véglegesen a kapcsolatot, vagy a másikkal zárja le, hogyha így van neki most kapcsolódása, vagy pedig ha nincs kapcsolódás, hanem ő is szingli, akkor pedig azokat a dolgait zárja le, vagy azokat a gondolatait, vagy elképzeléseit, vagy elvárásait változtassa meg, amit korábban ő egy tartós kapcsolattal szemben fölállított. Na most megnézzük itt a halált, hogy akkor ez itt mit jelent. Egyes esetekben lehet, ahol nem találkoztok, hogy ez ő nagyon rosszul érinti, és nagyon szeretné, hogyha ez változna, szeretné, hogyha gyakrabban találkozhatnátok, a kapcsolódásotok az jobb, pozitívabb irányba változna, és akkor a féltékenységre kérnék, hogy mitől fél itt, milyen félelmek vannak itt benne. Hát azok, amiket az előbb is láttunk, hogy a belsejében, a lelkének a belsejében ő milyen gondolatokat él át, és hogy azt attól félhet tulajdonképpen, hogy mint amit ott is az előbb mondtam, hogy ezek olyan nagyon eretnek gondolatok, tehát hogy egyáltalán olyat gondol, amit gondol, olyan ötletei lennének a kettőtökkel való, vagyis a te és ő közte lévő kapcsolatról, amilyen ötletei vannak, vagy esetleg a jelenlegi helyzetének a megoldása tekintetében az ötletei azok nagyon-nagyon újszerűek és nagyon szokatlanok, és esetleg ettől fél, hogy ezt akár még csak magának is bevallja, hanem időnként, ha így felbukkan, akkor gyorsan tegyük már hátra, ez így nem, ilyet nem szabad még gondolni se. Szóval így valahogy így érzékelem, és akkor nézzük a házasságot. Hát a múltban látom azt, hogy olyan, mintha itt nagy szerelem lett volna köztetek, ami nagyon stabil volt, nagyon bensőséges, nagyon úgy élte meg ő azt, hogy ez egy szuper kapcsolódás kettőtök között, és olyan, mintha ő mégis elengedte volna, bár, mint ahogy mondtam, hogy ő neki itt vannak olyan gondolatai, amelyek aztán érdekesek. Tehát, hogy én ebből határozottan pozitív kicsengést, felhangot érzek,
hogy ő előhozza magában, hogy a múltban milyen nagyon mély kapcsolódás volt köztetek, és hogy az mennyire jó volt, és valójában, hogy az közelít az ő elképzeléséhez, amit ő egy párkapcsolatról gondol, ahogyan ti a múltban voltatok, és ez újra és újra előjön benne, ami azt eredményezheti egy távolabbi jövőben, hogy ő felmerje vállalni ezt, mint saját gondolatot. Persze, hogyha történik valami közben, akkor ez úgy el fog erodálódni, el fog szállni a levegőbe, de most ő határozottan ebbe az irányba halad, és mondjuk ezen nem is csodálkozom, mert jelenleg az energiák még hát elég késő őszig, akár novemberig is, ha úgy számolom, ezt a fajta visszatekintést, összegzést, a meg nem oldott kapcsolati problémákat hozzák felszínre. Ez pontosan ilyen energiák vannak, hogy akkor nézzük meg, hogy mit nem csináltunk meg a múltban, mit kellett volna, mivel kellett volna foglalkozni, mivel hűítettük magunkat, miben térítettük le szándékosan, mint ahogy itt is teszi, hogy be sem meré vallani magának, hogy milyen gondolatai vannak, és hogy a múltban is milyen ilyen jellegű gondolatai voltak, hogy most ezek az energiák itt novemberig nagyon erősen ezt a viselkedésmódot támogatják, és itt javaslom mindenkinek, hogy használják ki, mert használja ki azt, hogy megnézzük azt, hogy mi az, amit a múltban szőnyeg alá söpörtünk, mi az, amivel nem foglalkoztunk, például hogy ezzel az ex-szel kapcsolatosan, hogy hogyan viselkedtünk vele. Nem ő velünk, nincs a másik embernek a viselkedésére sosincs hatásunk, csak magunkon tudunk változtatni. Őt el tudjuk fogadni úgy, ahogy van, vagy nem, ez a két választásunk van, ebben dönthetünk, és ő is dönthet úgy, hogy elfogad-e bennünket olyannak, amilyenek vagyunk, vagy pedig ő dönthet úgy is, mint ahogy mi is, hogy változok, mert hogy én nekem fontos az a másik személy, de az én saját akaratomból is változok, mert ráébresztett arra, hogy én nekem az jobb, vagy ráébresztett arra az ő viselkedésével, hogy ő nem vállal felelősséget, és hát én se szoktam. Tehát, hogy ilyenfajta visszanézésre segítenek most az energiák, őt is, minket is, mindenkit. Javaslom ezt kihasználni, mert hogyha aztán indul visszafele, tehát az a visszanézős időszaknak vége lesz, és újra elkezdenek előre vágtatni a dolgok, akkor bizony nagyon kellemetlen perceket tudunk megélni, ha ezt nem használtuk ki, és ez bizony még a jövő év hasonló időszakáig így lesz, oda-vissza rángatnak bennünket az energiák, és mindegyik erre irányul, hogy legyünk már őszinték magunkkal, és foglalkozzunk ezzel, és őt is ez a hatás fogja érni, és remélem, hogy ez a videó most megint valamit adott számotokra, megint valami hasznosat. Köszönöm, ha megírjátok kommentbe. Ha úgy érzitek, hogy egyéniben nézzük meg, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és akkor ott tudjátok velem felvenni a kapcsolatot. Belső gyermekgyógyításra nézve ott van a blogbejegyzések, 11 néhány, ami ezzel foglalkozik. Nagyon fontos felismerések lehetnek, hogyha elolvassátok. Ezekhez az energiákhoz kapcsolódik, amit elsoroltam, tehát ez mind ahhoz segíthet hozzá, hogy jobb önképet kapjatok, és támpontot adhat ehhez, úgyhogy azt is meg tudjátok nézni, de köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat, amellyel a csatornát támogatnátok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!